turulmadár. Turulmadár száll az égen, leszállna a magyar réten. Leszállna, ha magyar volna, hogyha ősi nóta szólna. Ősi nóta helyett mai, amit nem lehet mondani. Magyar helyett csak makogás, hová lett a magyar rovás? Turulmadár, költők hívnak, minden úton csak ők sírnak. Gyere madár, gyere haza, lesz még hidd el magyar haza. Sok magyarunk kivándorolt, alig lakják az ősi hon. Pénzük kevés, ezért mennek, nem halhat meg ez a nemzet. Több millió nincs itt mára, kiszögdöstek más világba. Hogyha leszállt újra drága a magyarság szép szavára, minden magyar itthon terem, turulmadár, te mindenem. Ősi madár, szállj erédre, hiszen magyar lakja végre. Itthon várunk, szól a karddal, szívmelegen ősi karddal. Várnak vények, újszülöttek, azok, akik nem szerettek. Megtagadtak régen téged, szégyenükben hazatértek. Honi a honival csatázik, nemzetünk ma vérben ázik. Még a szűz is veled érez, magyar hazánk sebe véres. Turulmadár, szállj az ének, a magyarok várnak téged. Hegyeken túl, határ alatt, minden innen sírás fakad. Gyere turul, gyere madár, te előtted nincsen határ. Te benned már nincsen eszme, minden magyar meg szeretne. Gyere haza, nagyon várunk, amíg megvan az országunk. Emlékmű leleplezése következik. Közreműködik Cseh József polgármester és Fehér László önparlamenti képviselő. Az írást és a gondolatot, itt
Kereci István plébános urat, hogy áldja meg az emlékművet. A Fiú és a Szentlélek nevében. Mindenható Istenünk, áld meg ezt az emlékművet, mint a magyarság hadi jelvényét hirdető szent jelet, mely mindig emlékeztessen bennünket az irántad és népünk iránti szent kötelességeinkre. Add, hogy sose legyünk hűtlenek ősi szent hitünkhöz és keresztény nemzetünkhöz. Tudjuk, hogy István király megkoronázásáig, a kereszténység felvételéig a koronás fejű turul madár volt a magyarság hadi jelvénye. Áld meg ezzel az emlékművel együtt egyház községünket, és itt élő népedet is, az emlékmű alkotójával és állítatóival együtt, hogy mindig eredményesen megvívhassuk a harcot, amelyet önazonosságunkért, megmaradásunkért és sorsunk jobbra fordulásunkért kell vívnunk, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökkén. Amen. Feri bácsi, ott, ahol zúg a 4 folyó című magyar nótát énekli. Ilyen halkan felség a tárogató, ott ahol zúg az a 4 folyó, ott ahol szenvedni jó, ott ahol kiemlett annyi drága vér. Egy 1000 év mond mesét a szél, Bogokül az ősi várfalán, honvédán a hargitán, eredések bércére zúg a basszán, büszkén áll a magyar turonadán. Kárpát felül Székelyföldről szállnak föllegek, így gyúlnak a magyar tüzek ragyogó szemek. Még az égen is a hadak után a legendák hősvezére paripára száll. Szebb lesz a nyár, szebb lesz az ősz, szemben hull a hó. Kolozsváron piros-fehér, zöld a lobogó. Ott, ahol gyűl az ősi fel, ott, ahol szenvedni jó, ott, ahol kiemlett annyi drága vér. 1000 év van mesét a szél, Bogokül az ősi várfalán, honvédán a hargitán, Árpád szent ércére zúg a szál, büszkén áll a magyar tudományán.
bevezetőt mond Szakács Gabriella, a Jancsó Benedek iskola történelem szakos tanára. Tisztelt egybegyűltek! Néhány gondolatban szeretném ismertetni a Turul eredetét, az ősi magyar hitvilágban betöltött szerepét, valamint a Turul ábrázolások jelentőségét. Minden nép, monda és mitológia világának megvannak a maga totemállatai. A magyar hiedelemvilág egyik legmeghatározóbb szereplője a turul madár. A turul a magyar eredetmondák mitológikus madara. Kézai Simon szerint Attilától Géza fejedelem idejéig a koronás fejű turul volt a magyarság hadi jelvénye. De tulajdonképpen mi ez a madár? Egyes elképzelések szerint a mondai turul az élővilágban egy nagy testű sólyommal azonosítható. Talán az altajsólyommal, a kerecsensólyommal, a szirpisassal, a szakállas keselyűvel vagy a fakó keselyűvel. Maga a turul szagunk török eredetű. Teljes bizonyossággal nem dönthető el, hogy a turul valójában sas vagy sólyom. A mitoszok értelmezése alapján egyesek szerint sasról van szó, a nyelvi bizonyítékok a sólyom jelentés mellett szólnak. Kiszely István a Magyar Nép őstörténete című munkájában rámutat arra, hogy a turul kétszer játszik szerepet őseink hiedelemvilágában. Az egyik álmos vezér születését megjósoló mitosz. Erről Anonymus a Gesta Hungarorumban ír, ahol tehát a magyarság egyik ismert mondáját meséli el, amelyet Emese Álma néven szokás emlegetni. Az Anonymus által lejegyzett monda szerint ügyekvezér áldott állapotú feleségének, Emesének álmában megjelent egy héjaforma madár, amely szimbolikus értelemben teherbe ejtette őt. Ennek az elbeszélésnek legvalószínűbb magyarázata a következő. Emese gyermeke vér szerint az apáéból, ügyekvezéré, aki maga is egy ősi nemzetségből származott. Az álomban érkező turul, a közvetlen ős, csak ennek az apaságnak az érvényét erősítette meg, és azt jelezte, hogy az utód az apánál külön, a régi ősre hasonlító, de annál nagyobb hatalmú fejedelem lesz. A monda szerint így született álmos fejedelem, ebből az álomból eredeztethető az álmos nép, a történetből pedig a turul nemzetség fogalmának a használata is, amely tulajdonképpen az Árpád házat jelöli. A turul második szerepe a honfoglalás legendájában van. Ez szerint a magyarok fejedelme még a levédiai tartózkodásuk idején azt álmodta, hogy hatalmas sasok támadták meg az állataikat, és kezdték széttépni őket. Az emberek megkísérelték megtámadni őket, de nem sikerült, mert mindig máshol támadtak. Ekkor megjelent egy gyors, bátor turul, és a magasból támadva megölte az egyik sas. Ezt látva a többi sas elmenekült. Ezért elhatározták a magyarok, hogy máshova mennek lakni. Elindultak Attila földjére, melyet örökül hagyott rájuk, de az utat nem ismerték. Ekkor ismét megjelent a turulmadár, és a fejedelem fölé szállva lekiáltott neki, hogy kövessék őt, míg el nem tűnik a szemük elől. Az álom után nem sokkal dögbét szütött ki az állatok között, és a mindenféle fekvő tetemeken lakmározó keselyük közül egy arra repülő turul a magasból lerúgta az egyiket. Ezek után felismerve az álmot a jelenetben, a magyarok felkerekedtek és követték a turult. Ahol a madár eltűnt a szemük elől, ott tábort ütöttek, majd ekkor ismét előtűnt, újra követték minden népükkel együtt. Így jutottak el Pannóniába, Attila egykori földjére. Itt aztán a madár végleg eltűnt a szemük elől, ezért itt maradtak. Ennek a mondának a valóságos alapja az, hogy a magyarok anélkül, hogy tudták volna,